Tehát az első gondolom, amit szoktatok csinálni, az ugye maga a mérkőzés elemzés. Valahol megállítjátok a mérkőzést, és elemzitek azt a szituációt, igaz? Valami ilyesmi. Utána kérdezzük, vagy közben? Közben is lehet. Jó, akkor nekem első kérdésem, ez a mérkőzés már digitalizálva lett, olyan lett kiválasztva a YouTube-ról, hogy ezt maga a program úgy csinálja? Nem, ez ilyen lett kiválasztva. Tehát eleve megy digitalizált. Eleve egy digitalizált, igen. Én úgy tudom, hogy erre van is, nektek is van. Nincs ilyen programot. Nincs, az nem hozzáférhető. Ez egy játék. Ja, azért kezdem, hogy ez nem mérkőzés, akkor ez egy játék. Oké. Azért választottam ezt, mert itt viszonylag sok olyan helyzet volt, hogy egyáltalán bármit lehetett mutatni belőle. Illetőleg egy kicsit hajaztam arra, hogy láttak a Tagfood programot, hogy ott is vannak ugye különböző nézőpontok, vagy bármilyen elemzés. Tehát akkor ugyanezt csináljátok ti is elvileg a táblával, hogy megállítjátok valahol a mérkőzést, ahol történt valami, és azt mondjátok, hogy akkor ezt szeretnétek ezt valahogy elemezni, és belerajzolni. Igaz, ilyesmiket szoktatok csinálni. És akkor ez pedig itt megjelenik nálatok mentett képként is ez a dolog. Ha akarjuk, akkor mentjük. Akkor igen. Jó, rendben. Jó. A másik, amivel mi készültünk, az hasonló ahhoz is, amit ti is csináltok. Hogy ugye szükséges megtanítani egyáltalán a pályaképet, az alapvető információkat. Ezt ugyanúgy magyarázatokkal el lehet látni, különböző dolgokat be lehet jelölni. Van egy intelligens toll, ami az alakzatokat kijavítja kicsit szebb formára. Aztán ugyanúgy fel lehet építeni gyakorlatilag valamilyen taktikát, ez most éppen egy félpálya, és vagy focistáknak nem tudom melyiket szeretitek jobban, de hát ugye vannak itt ilyen... Van, ilyen is van. Van kapus is, ezt még ugye egy kicsit kicsinyítjük, hogy melyik kedvező, vagy lehet használni ilyen egyszerű figurákat is leállításra. És a kétféle lehetőség van, ugye a taktikai dolgoknál. Az egyik az, hogy szabadon rajzolunk nyilat. Mondjuk, hogy ő ide fut, ide fut. Ez az egyik megoldás, akkor viszont a nyilat nem fogjuk tudni később mozgatni, hanem egy következő pályaképpen lehet egy újabb verziót felrajzolni. De lehet azt is, hogy képként használt nyilakat használunk, és akkor azt utána már mint képet arrébb lehet mozgatni, és akkor könnyebben tudjátok ti is alakítani a pályaképet, és akkor ugye nyilván ezek itt folyamatosan megvannak ezek a dolgok, és legközelebb már egy félig kész előadást vagy anyagot tudtok elővenni. Jó. Kérdezhetek én is? Igen. Közben. Hány interaktív tábla van? Egy. Egyet? Egy van, és mi ezt a smartboard rendszert használjuk. Aha, értem. Tehát ami hasonló, csak kicsit a mi szoftverünk az inkább futballra van beállítva. Aha. Tehát ugyanezeket a funkciókat tudja, tehát ugyanígy mozgathatók a nyilak, ugyanúgy megjegyzi magának, másképp vannak kicsit látom, ezek beillesztettek, ezek a kapusképek, tehát ez... Igen, itt igazából ez már később, meg tudjuk beszélni, hogy mi az, amire szükség van, és akkor olyan ez a textbook alapján lett rátéve? Tehát ez... Nem, ez a saját galériájából valók ezek a képek, amik itt vannak, de emellett mi tudunk fejleszteni igény szerint is, tehát megfelelő színű
formájú, bármilyen. Illetve abból a foci programból is menthetők képek, én úgy tudom, hogy ezt beszéltük itt útközben, hogy tulajdonképpen azt a programot, amit, ez egy angol program, ha jól tudom. Hát a futball nem lehet képet nem, de lehet. De lehet, akkor szerintem is lehet. Jó, a következőképpen csináltuk mi meg, mert nekünk sokat gondolkodtunk, hogy nagyon nehéz volt ugye átkonvertálni. Excelbe, sima Excelbe átraktuk, és Excelbe ugyanúgy mozgathatunk. Őrület. Tehát kipróbáltuk, és mi azzal csináljuk. Aha. Tehát az összes abban lévő elemet, a pályarajztól kezdve a figurákig, kapukig, labdák, bolyák, egyszerűen átmentettük egy Excelbe, és utána már simán lehet használni. Értem. Akkor tulajdonképpen a kép kiszedés is nyilvánvalóan Igen, megoldott. Azért kérdeztem, mert ugye mi is először A saját galériájából. Azért kérdeztem, mert láttam, hogy ez is egy hasonló beillesztés. És azt megkérdezhetem, hogy ezt megtanította nektek valaki, vagy a saját próbálgatás alapján fejlesztettétek magatoknak ezeket? A TechFootot használtuk, de ugye nagyon körülményes volt használni. Nem tudom, hogy használták-e. Próbáltunk, igen. Ugye ez az nagyon-nagyon jó program, de ugye egyrészt, mert az tud mozgót is készíteni, tehát lehet mozgó, akár edzéseket, vagy akár taktikai dolgokat is, de nehezen lehet hozzáférni, és csak kalózváltozatokhoz jutottunk hozzá, viszont az állandó kódokat kér, és nem lehetett menteni. Mindig olyan helyekre mentett, hogy körbe kellett csavarni a gépet, mire vissza tudtuk a mentett dokumentumokat szerezni. És mi nekünk kellett egy sokkal egyszerűbb, és akkor próbálgattuk különböző programokkal, fotóprogram, stb. És egyszer véletlenül, hát mi lenne, ha rátennénk az Excelre, és így véletlenül jöttünk rá. Értem. Például volt olyan verzió, akkor már szakmai, csak úgy tudtunk menteni, ha előtte nyomtatási parancsot adtunk a gépnek. És akkor meg engedte. Szóval nagyon érdekes volt, tehát ugye... Igen, hát ez egy kis hekkelés, úgy látom, hogy azért az sikerült. Jó, akkor az a kérdés, hogy mennyire találjátok hasznosnak úgy egyáltalán interaktív táblát használni az interaktív táblát nagyon hasznosnak tartjuk, és hogy nem csak a futballban, mi azt az oktatásban használjuk. Természetesen, ugye nem véletlenül ide van felszerelve, ez a terem tulajdonképpen tanteremként is működik, és mondhatni, hogy az összes tantárgynak a tanító kollégája már használja azért. Terve van véve természetesen, hogy még vásárolunk hozzá, tehát nem csak a futball részére, hiszen éppen most építjük a új iskola rendszerünket itt az Eto Parkban, ami azt fogja jelenteni, hogy 5 nagy tanterem lesz, 4 labor, tehát nyelvi csoportosztásba terem, irodákkal, stb. És mi szeretnénk felhasználni, mert látjuk ennek az összes előnyét. Ugye én, mint gyakorló pedagógus szintén szoktam használni, előre felkészülve, jól szervezhető az óra, sokkal érdekesebb, leköti a gyerekeket, akár az legyen én földrajzot tanítok, vagy éppen labdarúgás, tehát igénylik is a gyerekek. Ma már azt hiszem, hogy ez már, az meg is szólják az iskolát, hogyha nincsen. Igen. Most már ez egy olyan, hogy tudják-e használni az interaktív táblát. Kérdezhetek? Persze. Mi a program tudja kezelni, hogyha mondjuk mi egy sima digitális kamerával fölveszünk egy mérkőzést. A mérkőzést után tudjuk-e vele elemezni? Hát hasonlóan bármilyen videó lejátszót meg lehet nyitni. Igen. És akkor onnantól kezdve, ahogy az előbb csináltam. Van a gépeden egy másik videó? Van valami. Nem baj, ha nem futball, tök mindegy. Persze. Jó, azért lehet kerékpárverseny. elindítok. Azt hiszem, hogy itt van egy mintavideó. Tehát elkészítünk egy digitális Igen, kamerával tehát sima felvétel. ha megvan a felvétel, akkor ez ugye elindul. Igen. És akkor most Ugyanazt meg tudom lehet állítani a csinálni, lovakat. igen. Megállítom, és mondjuk és most tudod megszámoljuk, füvet igen. rajzolni. Innentől Tudod füvet kezdve rajzolni. képmagyarázatra váltok, és innentől És akkor kezdve tudom. ugyanazt csinálhatom, igen, vele, amit akarok. Bármit lehet vele csinálni. Képet rá tudok illeszteni, tehát erre a képre még mondjuk rá tudok rakni mondjuk egy nyilat, vagy bármit, amire szükségem van. És utána természetesen ez ugyanúgy így szépen megjelenik, és aztán végén eldöntöm, igen, hogy most kell-e vagy nem. És a következő pillanatban pedig, hogy folytathatunk tovább. És akkor nyilván a magyarázatok már itt nincsenek rajta a videón, hanem megy tovább a dolog, megint megállítom, és azt csinálok, igen. Tehát erre kiválóan alkalmas.